Arra születtünk, hogy tiszta szívvel szerethessünk, boldogok legyünk. Arra születtünk, hogy mégse döbbük el hitünket, hogyha szenvedünk. Arra születtünk, hogy napsugába kapaszkodjunk, nem baj, hogyha fáj. Arra születtünk, hogy tiszta legyen még a szívünk, játszunk még tovább. Ezennel kezdetét veszi végzős osztályaink játéka, az ünnepi műsor szórakoztató része, melyen a végzős osztályok kis produkcióikkal szeretnének szüleiknek, családtagjaiknak, tanáraiknak, meghívott vendégeknek kedveskedni. A régi idők ki mit tudjai idézik most fel a 13. F osztály női ruhakészítő és villanyszerelő diákjai. Hölgyeim és uraim! Köszöntöm Önöket a Magyar Televízió tehetségkutató versenyének döntőjében. Véget ért hát a sorozat, melynek során hazánk alkotó ifjúsága országvilág előtt megmutattatta, hogy ki mit tud. Kezdődjék hát a vidám zenős Spartakiát. Először tánczene kategóriában jöjjön egy igazi nemzetközi csemege, ők a női ruhatánciskola. Kísér a pedagógus zenekar.
Tóth Anikó és a Villenzer kaszárnya katonái. Akász Tibor, Bán Péter, Aranyi László, Arnót Róbert, Bodó Csaba, Bóza Dávid, Csepregi Tamás, Csúcs Csaba, Fekete Attila, Petró László, Lovász Máté, Mezei János, Molnár Zsuzsa, Nagymegyesi Zsolt, Pozsa István, Varga Péter, Varga Rihárd, Zsarnai Dénes, és Balogh